Rekord mennyiségű gyümölcs termett az idén. A kevés csapadék ellenére az alma, körte és szilva bőségesen termett a gömöri régióban is, ahol a téli hónapokban lendül fel igazán a pálinka főzés. Jó lehet Gömörben ma is tartja magát a mondás, hogy pálinkát mindenből lehet főzni. A gyakorlat azonban ma már azt mutatja, hogy a fogyasztói szokások jó irányt vettek, és a mennyiség helyett egyre többen a minőséget helyezik előtérbe. Tornaján 5 évvel ezelőtt nyitotta meg Dusza István saját pálinka főzdéjét az egykori spanyol gróf által lakott kúriában, ahol egy fiatal pálinka főző mester ügyel a párlatok minőségére. Ebben az évben a előző évekhez képest rekord mennyiségű gyümölcs termett itt Gömörön. Sokan kihasználják azt, sőt főzettek már olyanok is, akik még életükben nem főztek. Van egy 200 literes holsteinüstünk, utána pedig egy 400 literes, az Magyarországról, a ruszkai cég gyártotta le nekünk. Dupla faluak, azaz gőzzel fűtöttek. A kazán az különálló helyiségben van, pellettel fűtött. Számítógépes vezérléssel van működtetve, úgyhogy a hűtés az automata. A többi munkálatok az előparlat, utóparlat pedig én veszem el. Néhány évvel ezelőtt főleg a határmenti régiókból többen a szomszédos Magyarországon főzettek, legfőképpen a kedvező ár miatt, azonban ma már elhanyagolható, szinte a minimálisra csökkent azok száma, akik az ottani főzdei szolgáltatásokat veszik igénybe. Tudomásom szerint már most nem érdemes, mert úgy van, hogy mind a két államban ki vannak egyenlítve az adók, úgyhogy én szerintem nem érdemes már most per pillanat elmenni Magyarországra főzetni. Meg még, hogyha át is megy az ember, akkor rizikózik, hogy el fogják venni tőle a kifőzött pálinkát. Szabó Zoltán kövecsesi kerttulajdonos évek óta a tornajai főzdébe hordja a cefrét. Elmondása szerint ez annak köszönhető elsősorban, hogy itt nagy gondot fordítanak a minőségi ital előállítására, tisztaságára és higiéniájára. Az idén tényleg több gyümölcs volt. Szilva, van nekem birsalma almával keverve, és rendszeresen járok ide főzni, mert meg vagyok elégedve a főzdével, mert elég jó főznek, és az árba is megfelel. A hatályos jogszabályok szerint magáncélra háztartásonként legfeljebb 43 liter 100%-os alkoholt lehet kifőzetni egy termelési szezonban. A szeszgyártásról és értékesítésről szóló törvény ezévi módosításának köszönhetően a lakosság saját gyümölcsből, saját felhasználására már legálisan főzhet pálinkát. Be kell viszont tartani a törvény által meghatározott feltételeket, más esetben ugyanis szankciók fenyegetnek.